Szóval szeretettel üdvözlünk mindenkit a Szombati Nagykönyv-gyűlés 9., 8. és 9. lépésről szóló alkalmán. A lépéseket a nagykönyv alapján tárgyaljuk, az Akcióba lépünk című fejezetre támaszkodva, ami a 73. oldalán kezdődik a nagykönyvnek, és nagy-nagy szeretettel köszöntöm Rachel K. társunkat Indiánából, aki csatlakozott hozzánk, hogy megossza velünk a 8. és 9. lépéssel kapcsolatos tapasztalatait, erejét és reményét. So the warmest welcome to our fellow Rachel K. from Indiana. Rachel, thank you so much for taking the time to join us and share your experience, strength, and hope regarding steps 8 and 9. So please take it away. Thank you so much, Petra. Thank you, Dory, for asking me to be here. My name is Rachel K. I'm a compulsive overeater, and I am overwhelmed. I speak at meetings. I will say have spoken at a lot of meetings. I'll tell you how long I've been in, but I am just overwhelmed. So thank you for asking me to be here. Szóval köszönöm Petra, köszönöm Dóri a szervezést, és nagy örömmel csatlakoztam hozzátok. Rachel K. vagyok, és azzal szeretném kezdeni, hogy mennyire meg vagyok hatódva, el vagyok érzékenyülve, majd fogok arról beszélni, hogy mióta vagyok az OL-ban, és hogy hányféle, mekkora gyűléseken osztottam már meg, de hogy most nagyon meg vagyok érintve. So I came into my first meeting in 1985 when I was 15 years old. Először 1985-ben jöttem el egy gyűlésre, amikor 15 éves voltam. So don't get out your calculators. I'll save you the trouble. That means I'm 53. Nem kell nagy fejszámolásba kezdenetek, meg kímélek benneteket. Tehát ettől is megmondom, hogy 53 éves vagyok. And by the grace of God, in this past June, I celebrated 23 years of abstinence from compulsive overeating. És hát Isten kegyelméből tavaly júniusban 23. abstinens évemet ünnepeltem. Azóta vagyok abstinens, tartózkodom a kényszeresedéstől. So again, I'll save you the math. That means that it took me 15 years in these rooms to get abstinent and recovered. Úgyhogy megint megspórolom nektek a fejszámolást, és mondom az adatokat, hogy 15 évet kellett eltöltenem az OL-ban ahhoz, hogy felépülésbe kerüljek és abstinensé váljak. But I never left, and I wish I could tell you why it took that long. All I know is I don't regret those years, and I'm grateful to have this gift. It's certainly not anything I earned or did. It's a gift from God. Soha nem mentem el ez alatt az idő alatt. Nem tudom, hogy miért került nekem ennyi időbe, de nagyon hálás vagyok azért, hogy eljutottam a felépülésbe, és azt szeretném leszögezni, hogy ez biztos, hogy nem magamtól tettem vagy értem el, hanem Isten kegyelméből történt ez meg velem. So I won't tell you a whole lot about my story, but I do want to tell you a little bit so you'll know that I belong here. Nem szeretném nagyon részletesen kifejteni a történetemet, de azért egy kis ízelítőt mégiscsak adnék, hogy megbizonyosodhassatok arról, hogy van helyem itt. I am a low bottom compulsive overeater. This disease, I'm not somebody who just snacks or eats a little bit too much at meals. I am a volume binger. Kritikátlanul nagy pályás kényszeres túlevő vagyok, tehát nem csak kicsit csipegetek, vagy picit túleszem magam, hanem mértéktelenül falok. I'm 4'11", and my top weight was about 45 pounds more than I am now.
A magasságom az 165 centi, azt hiszem, ezt most nem tudtam jól kiszámolni, és körülbelül 23 kiló túlsúlyom, 23-25 kiló túlsúlyom volt. I just realized that I made Petra convert pounds to kilograms. Sorry, Petra. De most esett le, hogy Petrával átszámoltattam ezeket a dolgokat, amiért bocs. Okay. The only reason why it wasn't double that or triple that is because I did throw up and purge, but my purging couldn't keep up with my binging. És hát az egyetlen oka annak, hogy nem lett ennél sokkal nagyobb túlsúlyom, tehát akár ennek kétszerese, háromszorosa is, hogy hánytam és purgáltam, de hogy a hányásom az nem tudott lépést tartani azzal a tempóval, amiben zabáltam. I have been in inpatient treatment twice, and it didn't last long after I got out of the hospital. Kétszer is vonultam kórházba kezelésre, de az eredményeket egyszerűen nem tudtam megtartani túl sokáig a kórházból távozásom után. At my bottom, I was in college but had dropped out, and I was living in an apartment that was a trash heap. A legmélyebb pontja az egésznek az volt, amikor a főiskolára jártam, de kimaradtam a tanulásból, tehát hogy nem tudtam igazán teljesíteni a kötelességeimet, és albérletben laktam, ami hát egy személydom volt. When I say it was a trash heap, I mean there were food wrappers and dirty dishes and dirty cat litter box, and it was awful, and I would not have anyone over, and I didn't leave much except to go to work. És hát amikor szemétdomnak nevezem a lakásomat, akkor szó szerint ez alatt azt értem, hogy minden tele volt ételmaradékkal, ételes dobozokkal, nem tisztítottam a macskaalmot, mert hogy nagyon nagy rendetlenség és szemét volt, mosatlanul volt tele a konyha, olyannyira, hogy soha nem engedtem be senkit, nem hívtam át magamhoz, és nem is nagyon léptem ki a lakásból, csak annyira, hogy elmenjek dolgozni. And of course to get food. És hát persze, hogy kaját szerezzek. So and I wanted to kill myself, but I didn't want people to find me in this trash heap of an apartment. Hát meg akartam ölni magam, de azt meg nem akartam, hogy ezen a szemétdombon, ebben az állapotú lakásban találjanak rám. So when I realized that I couldn't, let me start over, Petra. But if I could get myself together enough to clean up my apartment so that it was clean enough for me to kill myself, I wouldn't have a reason to kill myself. És akkor valahogy rájöttem, hogy ha annyira össze tudnám szedni magam, hogy kitakarítsam a lakást, hogy rendezett körülmények között találjanak rám, ha megölöm magam, akkor már nem lenne okom megölni magam. So I realized that suicide was no longer an escape route. És akkor így arra is rájöttem, hogy hát nem jelent menekülési utat az öngyilkosság. That's when I reached out for help, and a friend of mine flew across the country and stayed with me to help me clean up my apartment, clean enough to get a maid in there to clean it up. És akkor ez volt az a pont, amikor segítséget kértem, és egy barátom átrepült az államokon, hogy segítsen nekem legalább annyira rendbe tenni a lakást, hogy utána tudjunk hívni egy takarítónőt, aki rendbe teszi a lakást. The bargain is that then I would go back across to where she lived and go to OA meetings every day. És akkor az volt a megegyezésünk, hogy ha ezzel kész vagyunk, akkor én visszaletülök vele az ő otthonába, és minden áldott nap OA-gyűlésekre fogok járni. And that's what I did. I went to meetings every day,
and I worked the 12 steps because it wasn't, and I worked the 12 steps. És hát ezt is tettem. Minden áldott nap gyűlésekre jártam, és dolgoztam a 12 lépésen. OA, I had to make it my full-time job. I was lucky enough, I had some money saved up for an emergency, and this was an emergency. És hát akkoriban az OA-nak kellett a főállásommal várni. Szerencsém volt, mert volt annyi megtakarított pénzem, ami kitartott erre az időre. Ezt vészhelyzetről tettem félre, de hát ez kimerítette a vészhelyzet fogalmat. So it sounds like that it was simple, and I will say the 12 steps are simple, but it's not easy. Hangoztak ez úgy, hogy ez az egész egyszerű volt, és ugye 12 lépés is egyszerűnek tűnik, de hadd mondjam el, hogy nem volt könnyű. But I knew that a reliance on God was going to be my only answer, because I had tried to do it on my own for years and had failed miserably. De azt biztosra tudtam, hogy az egyetlen út a számomra az, hogyha Istenre támaszkodom, mert hogy előtte minden mást megpróbáltam saját erőmből, de semmi sem sikerült. Which brings me, of course, to the steps, and specifically 8 and 9, which is why we're here. És hát ezzel el is érkezünk a lépésekhez, egészen konkrétan a 8. és 9. lépéshez, mert ugye a mai témánk ez. First, what I want to say about steps 8 and 9 is if the idea of making amends to people scares you and freaks you out because you're not there yet, don't worry. That's why the steps are in order. Először is azt szeretném kihangsúlyozni, hogyha úgy őszít, hogy félsz attól, hogy jó betételt kell adnod embereknek, másoknak, akkor ne aggódj, mert nem véletlen az, hogy a lépések sorrendben következnek egymás után. One of the best things that any sponsor ever said to me is 1 is not 2, 2 is not 3, etc. 8 is not 9. In step 8, for example, I'm just making a list. I'm not going to anybody. It's just making a list. Szóval, hogyha még nem tartasz ott a folyamatban, hogy jó betételt tegyél, akkor nem kell ezzel aggódnod, mert hogy ez a sorrend segíteni fog. Az egyik legcsodásabb dolog, amit valakitől hallottam, az az volt, hogy az 1, az nem 2, a 2 az nem 3, és így tovább. Tehát, hogyha például a 8. lépésre gondolunk, akkor a 8. az nem a 9. lépés, mert a 8-ban csak annyit teszünk, hogy összeírjuk ezt a listát azokról, akiknek ártottunk. So, which brings me to the big book. And so, of course, I was scared just like anybody about why. And by the way, I think OA and AA has a lot of other great literature. But for me, because I have what I consider a pretty severe form of this disease, I need to go to the original source. That's why I love the big book. Valahogy így aztán megérkezünk a Nagykönyvhöz is, de előtte hadd mondjak annyit, hogy az OA-ban és az AA-ban is csodálatos egyéb irodalmak is vannak, de mivel az én betegségem az a nagyon is súlyos fajtából való, ezért nekem a forráshoz, az eredeti forráshoz kellett folyamodnom, ez pedig a nagykönyv. So, like I said, when I reached my bottom, I moved across the country, etc. I became willing to go to any length. And when I get to step 8, the big book reminds me of that. Ahogy azt az előbb említettem is, amikor elértem a gödör alját, és elhagytam az otthonomat, az ország másik részébe költöztem, és mindenre hajlandóvá váltam, akkor ez adta meg az alapot ahhoz, hogy elkezdjünk építkezni. És a nagykönyv erről így ír. This is when you get to see that I'm not lying, that I'm 53, because I get to put on my reading glasses.
Itt jön a bizonyíték annak, hogy nem hazudok, hogy 53 éves vagyok, már az olvasáshoz föl kell tennem a szemüvegemet. So in the big book, in the chapter Into Action, it says, remember, it was agreed at the beginning we would go to any length for victory over alcohol or food. És a nagykönyvben az áll erről az Akcióba lépünk című fejezetben a 73. oldalon, hogy emlékezzünk rá, az elején megegyeztünk abban, hogy bármit megteszünk az alkohol, vagy a mi esetünkben az étel legyőzése érdekében. And I don't know what was in Bill's head, but to me, it's saying this because by now we've gotten some relief, right? So maybe that desperation I had in step one, like I'm willing to go to any length, maybe it's kind of not quite as fiery now. És hát nem tudom, hogy Bill fejében mi volt, amikor ezt leírta, de nekem ez a mondat nagyon jól jött, mert hogy amikor még az első lépésnél voltam, és elindultam ebbe a folyamatba, hát akkor tele voltam kétségbeeséssel, de hogy itt a 8. lépés pályán ez a kétségbeesés már lehet, hogy nem olyan élénken tüzelt engem. So that's my reminder. Go ahead. Sorry. And then if I wonder, well, if I'm feeling better now, why do I have to do this? And on the next page, at least in my edition, it tells me why. Our real purpose is to fit ourselves to be of maximum service to God and the people about us. És hát, hogyha ezen a ponton úgy fölütné a fejét a kétségben, nem, hogy de hát most még kell nekem ezt az egészet végigcsinálni, akkor itt van megint egy emlékeztető. A 73. oldalon ezzel igazi célunk, hogy alkalmassá váljunk Isten és környezetünk legmesszebb menő szolgálatára. Also, for me, there was the fear that if I don't continue to do this, I won't be able to work with somebody else. And my sponsor had told me, if you don't work with somebody else, then you will go back to the food. És hát ebben vagy ezen a ponton engem az a félelem is tüzelt, vagy motivált, hogyha nem vagyok hajlandó, vagy képes meglépni ezt, akkor nem fogok tudni másokkal dolgozni, és hát a szponzorom az leszögezte, hogyha nem dolgozom másokkal, akkor hamarosan visszazuhanok a kajába. More than anything else, I did not want that. De azt meg semmiképpen nem akartam. So now this method isn't in the big book, but I'll tell you how my sponsor had me do my 8 and 9 and how I have my sponsees do it. Van egy olyan módszer, ami nincsen benne a nagykönyvben, de meg szeretném osztani veletek, hogy az én szponzorom az hogyan vezetett végig engem a 8. és 9. lépésen, és én is ezt adom át az én szponzorációmnak. So I don't know if you have these in Hungary, but small index cards. They're about this big, and people like write recipes on them. Like my grandmother would write recipes on them. Nem tudom, hogy Magyarországon létezik ez a műfaj, de nekünk vannak ilyen kis ilyen kártyalapjaink, üres kártyalapjaink, amikre mindenféleket szoktak ráírni az emberek, például az én nagymamám a receptjeit írogatta rájuk. They're about 3 inches by 5 inches. Ami, mit tudom én, ilyen 10x7 centi. And on one side, I wrote who the person was that I needed to make amends to. Az egyik oldalára ennek a kis lapocskának fölírtam, hogy ki az a személy, akinek jóvátétellel tartozom. I got those names. Some of them were from my 4th step, and some of them didn't appear on my 4th step. They were just other people that I had done harm to. A nevek pedig úgy termelődtek ki, hogy egy részük a 4. lépéses listáimból származott, de voltak olyan nevek is, akik nem szerepeltek a 4. lépésemben, de átadtam nekik, így aztán írtak a 8-ba. And I also wrote how to contact them. This was way before Facebook and even email.
És hát erre az egyik oldalra, ahova nevüket írtam, oda fölírtam az elérhetőségüket is, hogy hogyan érem el őket. Ez még a Facebook és még az e-mail előtti világban történt. Maybe there was email, but mostly this was telephone and in person. Talán e-mail már volt, de leginkább telefonon vagy személyesen lehetett elérni az embereket. And what my sponsor told me is in person is best, phone call is next, and a letter is after that. És a szponzorom nekem azt tanította, hogy sorrendben a legjobb az a személyes találkozó, a második lehet a telefon, és a harmadik helyen van a levél. And then on the other side, I wrote 2 or 3 sentences of what I was going to say when I made amends. És a kártyának másik oldalára pedig 2-3 mondatot írtam arról, hogy mit mondok, hogyha kapcsolatba lépek az illetővel, a jóvátétel keretében. And the reason why she had me get small index cards and not big sheets of paper was because I was only to put on 2 or 3 sentences. És hát a szponzorom azért vetetett velem ilyen kis kártya lapméretű papírokat a jegyzeteléshez, és nem A4-es lapot, már hogy tényleg csak 2-3 mondatnyi helyen volt, hogy hogyan fogalmaznám meg a jóvátételt. If I wrote more than 3 sentences, that was not a good amends. That would be me explaining why you should forgive me or why you shouldn't be mad at me. Szóval, hogyha 3 mondatnál többet akartam írni, vagy többet írtam, az nem számított egy jó jóvátételnek, mert az már a magyarázkodás része volt, vagy azt próbáltam megmagyarázni a másiknak, hogy miért kéne, hogy megbocsásson nekem, vagy hogy miért ne haragudja rám. And that's not about you, that's about me, protecting my ego. Ebben az esetben viszont nem a másikra fókuszálok, hanem rólam van szó, az egész a saját egóm védelmét szolgálja. So, and then if I had a living amends, for example, something that wasn't just a direct amends, but behavior that I wanted to continue. És hogyha élő jóvátételről volt szó, tehát hogy nem csak arról, hogy bocsánatot kérek valamiért, hanem valami olyan viselkedésváltozásról, aminek fontos volt, hogy folyamatos legyen. For example, then I wrote that on there. For example, not bring up this past argument we had. Tehát akkor ezt is elírtam a néhány mondatos oldalára a kártyalapnak. Például lehet egy ilyen élő jóvátétel az, hogy nem emlegetem föl azt a bizonyos vitánkat, ami megtörtént köztünk. Now, some of the names were people that I felt had really, wronged me, or that I didn't really like all that much. A nevek között jó pár olyan is szerepelt, akikről úgy gondoltam, hogy sokkal inkább ők ártottak nekem, vagy hát nem igazán kedveltem őket. Now, I know that some of the OA literature says that first I need to forgive them, but Big Book doesn't say that. Tudom, hogy az OA irodalmában bizonyos helyeken azt szerepel, hogy a jóvátételek nyújtása előtt az első lépés az, hogy megbocsájtsak az illetőnek, de szerintem a nagykönyv ezt nem írja. In fact, for me, it worked the opposite way. Once I've made amends to them, I forgave them. Nekem pontosan fordítva történt a folyamat. Tehát amikor jóvátételt adtam az illetőnek, utána megbocsátottam neki. So in the Big Book, it gives me instructions about how to do this in that same chapter, Into Action.
A It says, nagykönyvben instrukciókat kapunk arra vonatkozóan, hogy hogyan kell ezt az egészet megvalósítani, ugyanebben a fejezetben, az akcióba lépünkben. so it says, nevertheless, with a person we dislike, we take the bit in our teeth. It is harder to go to an enemy than to a friend, but we find it much more beneficial to us. We go to him in a helpful and forgiving spirit. A nagykönyv 74. oldalán ezzel nekirugaszkodunk, még ha általunk nem kedvelt személyről van is szó. Nehezebb dolog ellenséghez fordulni, mint baráthoz, de rájövünk, hogy sokkal jótékonyabb hatással van ránk. Segítőkész és megbocsátó hangulatban megyünk hozzá. So it's telling me not only is it important that we do this, it's even more beneficial that we go to somebody we don't like than somebody we like. Ez nem csak az áll a szövegben, hogy jót tesz, hogyha megtesszük mindezt, hanem azt is kihangsúlyozza, hogy még jótékonyabb hatása van annak, hogyha olyanhoz megyünk, akit nem kedvelünk, mint hogyha szívünknek kedves emberekkel tennénk meg ezt. Now, the big book knows me better than I know me because it gives me a warning here. A nagykönyv jobban ismer engem, mint én saját magamat, mert hogy itt egy óvás is, egy figyelmeztetés is szerepel a szövegben. Because what I want to do is say, I know that you did so-and-so to me, but I need to apologize for this. No, that's not how the big book tells me to do it. Magamtól én lehet, hogy úgy álltam volna nekem jobbágytételnek, hogy azt mondom, hogy hát tudom, hogy te ezt meg ezt követted ellenem, de én meg ezért jöttem bocsánatot kérni. Nem így kell a nagykönyvben, ami más instrukciót ad. It tells me his faults are not discussed. A 74. oldalon elszerepel, az ő hibáiról nem beszélünk. So I can tell you there was a boss I had who I had done a fourth and fifth step on, but he still wasn't really my favorite guy. Hadd hozzak erre egy példát. Volt egy olyan korábbi főnököm, akivel kapcsolatban a 4. meg az 5. lépést elvégeztem, de hát még ezután se lopta be magát a szívembe. And I had written down all the things I was going to make amends for. I had told him a lot of lies. Összegyűjtöttem mindazokat a dolgokért, amiért jóvátétellel tartozom, például nagyon sokat hazudtam neki. But there was one thing, one lie that I was not willing to make amends for. De ezek között szerepelt egy olyan hazugság, amiért nem voltam hajlandó jóvátételt adni. When I went to his office, I got out of the car, I, went to his office, and as I put my hand on the doorknob to his office, I got a feeling that I know was my higher power. Hát indultam hozzá, és ahogy már ott álltam az irodája ajtajába, és rajta volt a kezem a kilincsen, akkor megtöltött egy olyan érzés, ami kétségtelen a számomra, ugye felsőbb erőm jelenléte volt. And that feeling was, I'm going to apologize for everything, even that lie that I was going to leave out. Az érzést töltött el, vagy az elhatározás, hogy mindenért bocsánatot fogok kérni, és hogy ebbe beleveszem azt az egy eltitkolandó hazugságomat is, amit nem akartam belevenni. And at that moment, God gave me the courage to do that. It certainly wasn't me. Abban a pillanatban Isten megajándékozott ezzel a bátorsággal, ami hát biztos, hogy nem belőlem el. The miracle is this boss that I used to really not like ended up writing letters of recommendation for me for future jobs. És hát az egészben az a csodálatos, vagy a csodaszámban menő, hogy ez a főnököm, akit hát egyáltalán nem szíveltem, a későbbiekben pont ő volt az, aki ajánló leveleket írt nekem a későbbi munkámhoz. And most of my experiences were positive and moving like that. I will tell you, the majority were.
És hát hadd mondjam el, hogy a jóvátételekben szerzett tapasztalataimnak a zöme az ehhez hasonlóan pozitív és megérintő volt. But I will tell you, not all of them. Some of them were kind of meh, and some of them I got the feeling that the person just was not impressed or didn't care, and it meant nothing to them. De nem minden élményem ilyen csodálatos volt. Volt olyan, amilyen ilyen volt, meg olyan is volt, ahol a másikat nem igazán érdekelte, hogy mit mondok, vagy hát nem tettem rá egyáltalán benyomást. And the big book acknowledges this. It says it should not matter, however, if someone does throw us out of his office. És hát a Nagykönyv az erről is beszél, azt mondja a 74. oldalon, hogy de az sem számít, ha valaki kidob minket az irodájából. It even gives us instructions on the next page if we are worried about going to somebody because we're worried that something awful might happen to us as a result. És hát a következő oldalon arra vonatkozóan is ad nekünk a Nagykönyv instrukciókat, amikor nagyon aggódunk, félünk elmenni valakihez, vagy megkeresni valakit, mert azt gondoljuk, hogy nem fog jól sikerülni. So for me, I did not have legal troubles. Many people do. Nekem nem voltak jogilag aggályos ügyeim, de sokaknak van. My worst consequence that I was afraid of, besides financial retribution or restitution, nekem a legnagyobb baj, vagy legsúlyosabb következménye, mivel szembesülnöm kellett, ez majd mindjárt kiderül, azon túl, hogy anyagi kártérítést is kellett tennem. is that you won't like me. Tehát a legnagyobb kockázat a számomra az volt, hogy nem fognak kedvelni. The root of my illness is self-centered fear that I'm going to lose something I have or not get something I want. A betegségemnek a gyökére az én központú félelem, hogy nem kapok meg valamit, vagy nem fognak kedvelni. And this step reminds me that my life is no longer about that. Ez a lépés viszont arra emlékeztet engem, hogy az életem már nem erről kell, hogy szóljon. In another chapter, and sorry, Petra, I didn't get this beforehand, but in We Agnostics, it says either God is everything or he is nothing. Egy másik fejezetben, a Mi Agnosztikusok című fejezetben az áll a Nagykönyv szövegében, hogy Isten vagy minden, vagy semmi. So I have to decide that God's opinion of me is 100% and other people's opinion of me is 0%. Tehát el kell döntenem, meg kell hoznom azt a döntést, hogy számomra 100%-ig Isten rólam alkotott véleménye fontos, és 0%-ban érdekel másokról alkotott véleménye. Ehhez képest. I would like it to be 95% God and 5% what other people think of me. Ha rajtam volna, akkor én úgy osztanám el ezt az arányszámot, hogy legyen 95% Isten véleménye és 5% mások véleménye. But in this part of the program, it's all or nothing. It's either 100 or 0. De a programnak ebben a szakaszában a mindent vagy semmit elvérvényesül. Tehát, hogy vagy 100% vagy 0. So in the big book, it reminds us why. Again, it says, reminding ourselves that we have decided to go to any lengths to find a spiritual experience, we ask that we be given the strength and direction to do the right thing, no matter what the personal consequences may be.
És akkor a nagykönyv 75. oldalán kapunk egy ismételt emlékeztetőt, ami így szól, emlékeztetve magunkat arra az elhatározásunkra, hogy bármeddig hajlandóak vagyunk elmenni a spirituális élmény megtapasztalásáért, folyamodjunk erőért és iránymutatásért, hogy helyesen cselekedjünk, akármilyen személyes következményei legyenek is ennek. And I really like this sentence because it does several things. Nagyon szeretem ezt a mondatot, mert hogy több dolog is ott van benne. So it reminds me that I've decided to go to any length. Elhívja a figyelmemet arra, hogy elhatároztam, hogy bármire hajlandó leszek. And it reminds me that what I'm looking for isn't weight loss or getting free of the food, it's a spiritual experience. És hát arra is emlékeztet, hogy a célom az nem az ételtől való megszabadulás, vagy a fogyás, hanem egy spirituális élmény. Because only a spiritual experience will get me free of the food. Mert csak is egy spirituális élmény szabadíthat meg engem az étel rabságából. It was a big surprise to me when I realized the big book wasn't written to get people sober or abstinent. Nekem nagy meglepetés volt, amikor rájöttem, hogy a nagykönyv nem azért íródott, hogy az embereket kijózanítsa, vagy abstinenssé tegye. The purpose of the big book and the steps is to help me find power greater than myself, which will solve my problems, all my problems, including alcohol or food. A nagykönyv és a lépések célja az, hogy egy nálam hatalmasabb erőre segítsen rátalálnom, ami aztán elég nagy ahhoz, hogy segít megszabadulnom, vagy hát megszabadít engem a szeremtől, legyen az alkohol vagy az étel. So, and then in the sentence, it also goes on to give me a prayer. És aztán ebben a mondatban, hogyha jobban megnézzük, akkor kínálnak nekem egy imát is. It says, we ask that we be given strength and direction to do the right thing, no matter what the personal consequences may be. Az áll benne, hogy erőért és iránymutatásért folyamodunk, hogy helyesen cselekedjünk, akármilyen személyes következményei legyenek is ennek. So I turn that into a prayer by saying, God, please give me the strength and direction to do the right thing, no matter what the personal consequences may be. És én ezt úgy alakítom át egy személyes imámmá, hogy azt mondom, hogy Istenem, kérlek, adj nekem erőt és iránymutatást, hogy helyesen cselekedjek, és hogy ne féljek a személyes következményektől. And here's a little tip. I don't have to just use this in cases of steps 8 and 9. I can do this if I'm afraid of anything that I'm afraid is my ego feels threatened. És hát hadd sugjam meg, hogy nem csak a 8. és 9. lépés esetében hasznosítható ez az imádság, hanem minden olyan esetben, amikor eltölt engem a félelem, vagy az egy gomba valami fenyegetettséget él át. There's a lot of prayers like that in the big book. You just kind of have to look for them. They're not as easily written out as, say, the third step prayer. But if you have trouble finding them, find somebody who can help you and look through. There's a lot of little prizes like that in the big book. Szerintem a nagykönyv tele van ilyen apró kis kincsekkel, ilyen imádságokkal, talán nem olyan szembeötlőek, mint mondjuk a 3. lépés imája, hogyha nehezen találod meg őket, akkor kérj ebben segítséget, keres valakit, aki végigmegy ezeken veled, de érdemes kimazsolázni őket. So I don't know about you, but one of the areas that was most difficult for me and continues to be challenging is family. Nem tudom, hogy ti hogy vagytok ezzel, de hogy nekem a múltban is, és folyamatosan a legnagyobb kihívásokat a családom adja. So the actual amends when I made it to my family, those went okay, and they were very gracious. Amikor ilyen tényleges jóvátételt tettem a családomnak, azok jól alakultak, és hát ők nagyon
nagyvonalúak, vagy nagy lelkűek voltak velem. Where I had my biggest work to do was in those continuing amends, those living amends every day. De hát a legnagyobb meló rám a folyamatos élő jóvátételeimben van, amit nap mint nap meg kell tennem. So a few pages later into action, it talks about the family, and it says what we do each morning. So it says, so we clean house with the family, asking each morning in meditation that our Creator show us the way of patience, tolerance, kindliness, and love. Néhány oldalak később ugyanebben a fejezetben ez áll a 79. oldalon, így tehát a családdal együtt teremtünk tiszta helyzetet, minden egyes reggeli meditáció alkalmával kérve teremtőnket, mutassa meg nekünk a türelem, a tolerancia, a kedvesség és a szeretet útját. And there's another one, another little prize, another prayer. Itt van egy másik kis kincsecske, egy másik imádság. God, please show me the way of patience, tolerance, kindliness, and love. Istenem, kérlek, mutasd meg nekem a türelem, a tolerancia, a kedvesség és a szeretet útját. And I like to think of tolerance not so much as I'm going to tolerate you. Én a türelemre nem úgy szeretek gondolni, mint amikor így elviselem a másikat. But kind of like the way you get tolerant of a drug. Say you use a narcotic pain medication all the time. Pretty soon you build up tolerance and it no longer works. You have to take more and more. Inkább úgy gondolok erre a jelenségre, mint ami a gyógyszer szedéssel kapcsolatban merül föl, hogyha mondjuk egy bizonyos fájdalomcsillapítót húzamosabb ideig szedek, akkor már nem hat, mert hogy immunissá válok rá. So that means that it just doesn't affect you. Tehát, hogy ez már azt jelenti, hogy már nincs rám hatása. So you could take a whole bunch and it doesn't change how you feel at all. Tehát, hogy akármennyit bevehetek abból a gyógyszerből, egyáltalán nem hat a közérzetemre. So that's how I think of being tolerant of other people. They can do all sorts of stuff. It doesn't affect me at all. Én valahogy így szeretek rágondolni arra, hogy mit is jelent a türelem vagy a tolerancia szó, hogy ott van a másik, vagy ott vannak mások, és bármit is tehetnek, az így nem billent engem ki, nem hat rám. My brother-in-law drinks so much coffee. He could drink lots of coffee at 9 p.m. at night. He's tolerant of it. It doesn't affect him at all. A sógorom például annyira hozzászokott a kávéhoz, hogy este 9-kor vígan megiszik egyet, és semmi következménye nincsen ránézve. That's what I think of when I ask God, please give me tolerance for my family. Hát én erre gondolok, amikor azt mondom, vagy azt kérem Istentől, hogy Istenem, kérlek, adj nekem türelmet, vagy hát egy ilyen elfogadást a családommal. And also being kindliness and love, because this reminds me that my job is to treat all of God's children, including my family, with love. És hát itt ebben a szövegben aztán szerepel a kedvesség és a szeretet is, mert hogy Isten gyermekeiként az én feladatom, vagy gyermekeként nekem is a feladatom az, hogy minden más embert ilyen kedvesen és szeretettel közelítsek meg. Now, when I say it's God's will for me to treat all of his children with kindliness and love, I am included in that group of children. Amikor azt mondom, hogy Isten azt akarja, hogy kedvességgel, vagy kedvesen és szeretettel bánjak az embertársaimmal, akkor ebbe én is beletartozom. Tehát én is megérdemlem ezt a kedvességet és szeretetet. That reminds me that it doesn't really even matter
what I think of me. It matters what God thinks of me. És akkor erről az jut eszembe, hogy nem az a fontos, hogy én mit gondolok önmagamról, hanem hogy Isten mit gondol rólam. And I'm not 100% sure, but I believe in a God that thinks that I deserve kindliness, love, and respect. Nem vagyok 100%-osan meggyőződve erről, de én egy olyan Istenben hiszek, aki úgy gondol rám, hogy én is megérdemlem a kedvességet, a szeretetet és a tiszteletet. That's why it reminds me that I carry myself with respect later on in that page. És hát ezért is ebben a szövegben ez egy emlékeztető a számomra, hogy magammal is tisztelettel bánni. It says we should be sensible, tactful, considerate, and humble without being servile or scraping. As God's people, we stand on our feet. We don't crawl before anyone. És a következő részben, a 79. oldalon egy újabb emlékeztető szerepel erre az önmagam iránti tiszteletre vonatkozóan. Így szól a szöveg: legyünk okosak, tapintatosak, figyelmesek és alázatosak, szolgalelkűség vagy megalázkodás nélkül. Isten teremtményei vagyunk, emelt fővel állunk, nem csúszunk hasonló senki előtt. That means that I go with a spirit of kindness, but I don't beat my breast and beg and crawl before people. De ez azt jelenti, hogy kedvesen viszonyulok a másikhoz, vagy a helyzethez, de azt is jelenti, hogy nem ostorozom magam, és nem mászok a másik előtt. So going back to my story, I had made my index cards and I had gotten about halfway through with them. And everything was going really well. I was very happy, but I had slowed down. Most visszakanyarodnék a saját 8. lépéses történetemhez. Ugye írogattam a kis tártyáimat, és hát körülbelül felé jutottam a folyamatnak, ameddig minden jól haladt, de ott elkezdtem lelassulni. And every time I spoke to my sponsor, she would ask if I had made any more of my amends, and I would make some excuse that I was busy and I hadn't got to them, but I would. Valahányszor beszéltem a szponzorommal, ő érdeklődött, hogy megtettem-e újabb jóvátételeket, haladtam-e ezekkel előre, és akkor valamilyen kifogásra hivatkozva azt mondtam, hogy majdnem, de nem, és megígértem neki, hogy majd akkor összeszedem magam, és haladok. And my very wise sponsor, who knew better than I that if I didn't get through these quickly, I would go back to the food, told me something about Dr. Bob. És akkor ezen a ponton a szponzorom, aki nagyon bölcs, és hát teljesen tisztában volt azzal, hogyha itt lelassulok, és nem végzek a jóvátételekkel gyorsan, akkor nagy eséllyel visszazuhanok a kajába. Mondott nekem valamit Dr. Bobról. So if you aren't familiar who Dr. Bob was, he was the second person in AA. Hogyha nem ismerős nektek még Dr. Bob neve, akkor annyit hadd mondjak el róla, hogy ő volt a második tagozóában, az AA-ban. He was a low bottom addict like me, like I am with the food. Reménytelen, menthetetlennek tűnő és szétcsúszott függő volt. Ő az alkohol tekintetében pont úgy, mint ahogy én az étellel. At one time, though, he was a very highly respected physician. He had a thriving practice, and everybody in town had known who he was and liked him. De hát jóval a szétcsúszása előtt, vagy a méresüllyedése előtt egy nagyon nagy tiszteletnek örvendő orvos volt. A helyi városban mindenki ismerte a nevét, és mindenki nagyon tisztelte őt. And he was afraid of making amends because he thought he's going to be ruined. Nobody's going to go to a doctor who, has or had a drinking problem.
És hát azért félt nagyon a jóvátételek megtételétől, mert úgy gondolta, hogy hát teljesen romba dönti az ő szakmai karrierjét, mert hogy az égvilágon senki nem fog elmenni egy olyan orvoshoz, akinek apró problémái voltak. But God must have given Dr. Bob the same courage that he gave me when I put my hand on that doorknob of my old boss's office. De hát Isten valószínűleg hasonló mértékű bátorságot ajándékozott dr. Bobnak is, mint nekem, amikor ott volt a kezem az a volt főnököm irodájának ajtókilincsén. Because Dr. Bob made all his amends in one day. Mert hogy dr. Bob az összes jóvátételét egy nap alatt megtette. So it says in the chapter of Vision for You, it says, stepping into his car, this is talking about Dr. Bob, stepping into his car, he made the rounds of people he had hurt. He trembled as he went about, for this might mean ruin, particularly to a person in his line of business. At midnight, he came home exhausted, but very happy. He has not had a drink since. És akkor most előre ugrunk a Nagykönyvben a kilátásokról című fejezetbe, ahol a 147. oldalon dr. Bobról ezt írja a könyv. Beült a kocsiába, és végigjárta mindazokat, akiket megbántott. Reszketett, ahogy sorra haladt, mert attól tartott, hogy az ő foglalkozásában az őszintessége miatt könnyen tönkre mehet. Éjfélkor ért haza kimerülten, de nagyon boldogan. Azóta nem ivott egy kortyot sem. So my wise sponsor pointed to this in the big book and said, Dr. Bob did his amends in one day. You could be done by now. És hát a nagyon bölcs szponzorom az én elakadásom pontján felhívta a figyelmem dr. Bob történetére a Nagykönyvben, és azt mondta, hogy látod, dr. Bob egyetlen nap alatt megtette az összes jóvátételét. Hát te is már túl lehetnél rajtuk. And not only that, it says he trembled as he went about. So he was still scared. És hát arra is felhívta a szponzorom a figyelmemet, hogy hát az áll a szövegben, hogy reszketett, ahogy sorra haladt, tehát hogy nagyon félhetett. Which reminds me that when God gives me courage, it's not necessarily the removal of fear, it's the ability to act in spite of fear. És akkor azra emlékeztet engem, hogy amikor Isten bátorságot ad nekem, az nem biztos, hogy úgy jelenik meg, hogy elveszik tőlem a félelmet, hanem lehet, hogy a félelem ellenében, vagy a félelemmel együtt segít előre haladnom. So that gave me the inspiration to quit making excuses and finish up my index cards and my amends. Hát ez a történet az ihletet hozott nekem arra, hogy felhagyjak a kifogásokkal, és befejezzem a kis kártyalapjaim megírását, és a jóvátételeimet megtegyem. So other ways that I got motivated were, first of all, that it said that he had not had a drink since, because that's what I wanted more than anything. Aztán volt egy másik nagyon erős motiváció a számomra itt a szövegben az el, hogy azóta nem ívott egy kortyot sem, és hát én mindennél jobban vágytam erre. But also the 9-step promises, which many of you are familiar with. De hát emellett nagy motivációt jelentett számomra a 9. lépés ígéreteinek ismerete is, és hát ezt sokan biztosan ismeritek. You are at 25 minutes, Rachel. You're 25. Thank you. Thank you. So it says in the promises that if we are painstaking about this phase of our development, we will be amazed before we are halfway through. A 79. oldalon az áll, ha fejlődésünk szakaszában elég alaposak vagyunk, már ekkor ámulatba ejtő dolgokat tapasztalunk. Which says to me that if I'm painstaking, if I am careful, not perfect, because remember, I can't be perfect, but if I am careful and do my best, that I'm going to start getting these goodies and prizes even before I'm halfway done.
Szóval itt azt az ígéretet kapom, hogyha eléggé alapos vagyok, ugye nem kell tökéletesnek lennem, hanem csak gondosnak, alaposnak. Tehát ha mindent tőlem telhetőt megteszek, akkor hát hogy jönnek a cukorfalatkák, vagy hát azok a jutalmak, amik most mindjárt felsorolásra kerülnek. And I don't know about Úgy, hogy még a felénél sem tartunk. sorry. And I don't know about you, but if I'm going to do all this work, I want some kind of good stuff to come to me. Nem tudom, ti hogy vagytok ezzel, de hát én úgy voltam bele, hogyha már ezt rengeteg melót beletolom, akkor azért igenis vágyom rá, hogy némi jó következzen belőle. The next, it says, we are going to know a new freedom and a new happiness. Az áll a következő mondatban, hogy új szabadságot és boldogságot ismerünk meg. Now, when I was eating, I had periods of time where I felt happy or pleased or certainly pleasure from food. But this is saying that this is going to be a new feeling. I thought I knew what happy was. This is new. This is a new kind of freedom, a new kind of happiness. Amikor még benne voltam a kajába és zabáltam, akkor is időnként átértem ilyen jó érzéseket, tehát hogy kellemes volt, meg jól éreztem magam, és azt is gondoltam, hogy itt tudom, hogy mi ez a boldogság, de hát itt azt mondja a szöveg, hogy új szabadságot és új boldogságot élünk el, tehát hogy valamit, amit még nem tapasztaltunk meg. And I don't know in Hungary if they have slogans new and improved on products, and sometimes it's true and sometimes it's not, but I can tell you this kind of happiness for me is new and much improved. Nem tudom, hogy a magyar termékeken szoktak-e ilyen hangzatos szlogeneket használni, hogy megújult formula, de hogy rám biztos, hogy igaz, hogy amit megtapasztaltam, az a boldogságnak egy ilyen megújult formulája. It also says we will not regret the past nor wish to shut the door on it. Az is itt van a szövegben, hogy nem bánkodunk a múlton, de nem is kívánjuk rácsukni az ajtót. I had a lot of wreckage in my past that I needed to clean up, but it's a miracle that today I don't regret any of those things happening because they brought me to this relationship with God that I have today. Az én múltamban nagyon sok eltakarítandó rom volt, de az is önmagában egy csoda, hogy én ma már egyáltalán nem bánom mindazt a rosszat, ami megtörtént velem, mert hogy ez vezetett el ahhoz a kapcsolathoz, ami Istennek kialakult bennem, amit most átérek. The next one says, we will comprehend the word serenity and we will know peace. Aztán jön az, hogy megértjük, mit jelent a derű, és megismerjük a békét. Before I got to this part, the only time my brain was quiet is if I was numbed out with food. Mielőtt a folyamatnak ehhez a szakaszához értem, vagy eljutottam a felépülésig, az egyetlen nyugodt állapota az agyamnak az volt, amikor kiütöttem, elzsibasztottam magam a kajába. But now that serenity and peace, that ease and comfort comes from God. It's a different kind of peace and of comfort than with the food. És hát az a fajta nyugalom, béke, derű, könnyedség és megtartottság, amit most átélek, ez teljesen más, egy új fajta minőség, ami Istentől származik. It says, no matter how far down the scale we have gone, we can see how our experience can benefit others. Úgy folytatódik a szöveg, hogy akármilyen mélyre süllyedtünk, meglátjuk, hogyan szolgálhatja tapasztalatunk mások javát. That tells me sometimes I don't know why God puts the things that he puts in my life. Maybe it's just so I can help another compulsive overeater or another person to say, I've been there, I got through it, let me help you. Ez nekem azt mondja a szövegben, hogy sokszor nem tudom, hogy Isten miért hozza
hoz bizonyos dolgokat az életemben, vagy miért történik velem az, ami történik, megesett, hogy csak azért, vagy azért történik valami, hogy aztán egy másik kényszeres túlélőnek elmondhassam, hogy én is jártam ott, átéltem mindezt, és hogy van remény, ki lehet venni belőle. And the next promise says that feeling of uselessness and self-pity will disappear. Aztán a következő mondatban ezzel a hiába valóság és önsajnálat ismerős érzése eltűnik. I no longer have to have angst or worry about what my reason for being on this earth here. My reason for being on this earth is to serve my higher power. And I believe a big portion of that is to help his kids. End of story. Már nem kell szorongbanom, meg nem kell azon gyötörnöm magam, hogy mi is a létezésemnek az értelme, mert hogy a létezésem értelme az, hogy szolgáljam a felsőbb erőmet, aminek egy nagy része az, hogy az embertársaimnak hasznára legyek. Next it says we will lose interest in selfish things and gain interest in our fellows. El fogjuk veszíteni érdeklődésünket az önző dolgok iránt, és egyre nagyobb figyelemmel fordulunk embertársaink felé. Before getting abstinent and recovered, the only interest I had in you, quite frankly, is what you could do for me, what you could do for my ego, how you could make my life better. Other than that, no interest. A felépülésem előtt, ha igazán őszinte vagyok, egyáltalán nem érdekeltek mások. Ha mégis, akkor csak is azért, mert azt kerestem, hogy hogyan tudják etetni az egómat, vagy milyen haszonra tehetek szert általuk. Now I can honestly say that there are periods in the day when I'm not thinking about myself. That's a miracle. Viszont most már abban a csodában van részem, hogy elmondhatom őszintén, hogy a napnak bizonyos részében nem magamra gondolok. And what's even better is that I found that I like a lot of you. Viszont ami meg még jobb, hogy így megtapasztalom azt, hogy egészen sok embert szeretek. You're very interesting, wonderful people, many times much more interesting than me. Szóval azt tapasztalom, hogy csodálatos és érdekes emberek vannak a világon, akik sokszor nálam sokkal érdekfeszítőbbek. It says self-seeking will slip away. Azt mondja, hogy el fogjuk veszíteni érdeklődésünket az önző dolgok iránt. So again, I'll quit looking for ways to make me feel better and me feel secure. Tehát már nem azt keresem folyton, hogy én mitől érzem jobban magam, és én hogy jutok több mindenhez. Our whole attitude and outlook upon life will change. És egyre nagyobb figyelemmel, rosszul olvastam, az én központoság megszűnik, egész hozzáállásunk és életszemléletünk megváltozik. So I'm still going to be the same person, only everything will have changed. Én ugyanaz vagyok, ugyanaz az ember vagyok, mégis minden megváltozik. I still am not perfect. I squeeze the toothpaste tube from the middle sometimes. Én mindig nem vagyok tökéletes, időnként középen nyomkodom a fogkrémes tubust. But I've had a fundamental change of being. Mégis a lényem az alapvető változáson ment át. And a big part of that is fear. It says fear of people and of economic insecurity will leave us. És hát ennek nagy része a félelemmel kapcsolatos, az áll a szövegben, hogy az emberektől és az anyagi bizonytalanságtól való félelem eltávozik tőlünk. And remember, that means that not necessarily won't I feel nervous about things, but I will be able to act in spite of that nervousness. És akkor emlékezzünk rá, hogy ez azt jelenti, nem feltétlenül azt jelenti, hogy nem fogok félni dolgoktól, hanem azt jelenti, hogy a félelmemmel együtt, vagy a félelmem ellenére is képes vagyok cselekedni.
we will intuitively know how to handle situations which used to baffle us. Ösztönösen tudjuk majd kezelni azokat a helyzeteket, amelyek azelőtt tévútra visztek. We will suddenly realize that God is doing for us what we could not do for ourselves. Hirtelen ráébredünk, hogy Isten megteszi értünk mindezt, amit mi nem voltunk képesek megtenni magunkért. I knew that that had to be true because, as I had mentioned, I tried for 15 years to, even though I was in the program, to believe in God, but not to rely on God, and it didn't work. Én szóval biztosra vettem, hogy ez igaz, hogy így igaz kell, hogy legyen, mert ahogy már említettem, én 15 évet töltöttem itt a programban úgy, hogy igyekeztem hinni Istenben, de egyáltalán nem támaszkodtam rá, és hát ez nem vált be. And here the big book sort of knows that we're going to think that this is too good to be true because it gives us a promise. És akkor itt a nagykönyv megint túljár az eszünkön, mert tisztában van azzal, hogy azt fogjuk gondolni, hogy hát ez túl szép, hogy igaz legyen, és van még egy ígéretet. It says, are these extravagant promises? We think not. They are being fulfilled among us, sometimes quickly, sometimes slowly. They will always materialize if we work for them. Azt mondja, túlzottak ezek az ígéretek, úgy gondoljuk nem. Mind beteljesülnek körünkben, hol gyorsabban, hol lassabban, mindig megvalósulnak, ha dolgozunk értük. So that's a guarantee, but with caveat that yes, I have to do the work. Hát ez egy garancia, egy biztosíték, de hát ott van az a lábjegyzet, hogy az a felvétel, hogy akkor teljesül, hogyha elvégzem a látmunkát. So I'm probably getting down to lower on time. So I think that's pretty much all I have to share on steps 8 and 9. I will tell you that if you didn't hear anything in this meeting that you could relate to or spoke to you, go to another meeting. Lehet, hogy az idő tekintetében korán befejezem, de hogy körülbelül ez az, amit meg tudtam osztani, és hogy azt szeretném mondani, hogyha az én bevezetőmben nem találtál semmi olyat, amivel azonosulni tudsz, hogy ami megérintett, akkor menjél el egy másik ülésre is. I am certainly no expert on the steps or OA. I am simply one person that God rescued. And if God can rescue me, a low bottom compulsive overeater, I know that he can rescue and will rescue you. Én nem vagyok szakértő, nem vagyok a lépések szakértője, olyas valaki vagyok, akit Isten megmentett, és hogyha ez velem megtörténhetett egy ilyen reménytelen, szétcsúszott, kényszeres túlélővel, akkor ez veled is megtörténhet. Thank you so much for inviting me to this meeting, and I wish you all a wonderful, blessed weekend. Nagyon-nagyon köszönöm, hogy meghívtatok erre a gyűlésre, és hát áldott szép hétvégét kívánok mindenkinek. Thank you very, very much, Rachel. I will give back the floor to our fellow to read the next section, and there will be questions and answers. Köszönjük társunk bevezetőjét. A következő 20 percben lehetőség nyílik a bevezetővel, a mai lépéssel és a nagykönyvvel kapcsolatban kérdéseket feltenni a speakerünknek. A kérdésedet kétféleképpen teheted fel. A Zoomban alul a Reactions részben a Raise Hand gombra kattintva jelentkezhetsz, és amikor a levezető társunk szólít, akkor megfogalmazhatod magyarul közvetlen a speaker felé, ezzel hozzájárulsz a kérdésedről készített hangfelvételhez, vagy elküldheted írásban, privát chatben a levezető társnak, aki név nélkül felolvassa azt. A privát chat úgy lehetséges, hogy megnyitod a chat ablakot, és a megírt üzenet címzetjeként nem a mindenki everyone, hanem a levezető nevét állítod be, ez esetben ez Viki. A levezető társunk a jelentkezések és a beérkezések sorrendjében fogja szólítani és felolvasni a kérdéseket. És akkor jöhetnek a kérdések.
Réka. Szia, Récsel! Köszönjük szépen a bevezetőt. Katona Réka vagyok, kényszeres túlélő, és azt szeretném kérdezni, hogy az utóbbi 15 plusz 23 évben mi volt az, ami az életedben a legjobban stabilizálódott? Ugye a kezdeti időszakról beszéltél, de hogy mi történt utána, ami által sikerült elérned ezt a stabilitást, a 23 éves abszinenciát? Köszönöm. Thank you very much, Rachel, for your lovely share. My name is Rika. I'm a compulsive overeater. And my question is that you mentioned these 15 plus 23 years. And if you just think of this period, what is the thing that stabilized the most for you? So you mentioned the early period, but what happened then that led to a stability for you? Thank you. Thanks, Rika. I wish I could say it was one thing. I know that it was a number of things. Köszönöm, Réka. Bárcsak mondhatnám, hogy egy ilyen nagy stabilizálódó dolog volt, de inkább azt tudom mondani, hogy számos ilyen felmerül. First, I became willing to go to any length. I didn't care what it cost me personally, professionally, anything. Először is hajlandóvá váltam arra, hogy bármit megtegyek. Nem néztem, hogy mibe kerül nekem emberileg, szakmailag, bármire hajlandóvá váltam. Second of all, I had never done service before because I didn't think I could be relied upon. Aztán a következő dolog az volt, hogy korábban sosem vállaltam szolgálatot, mert megbízhatatlannak gondoltam magam. My sponsor had me do service early on. A szponzorom azt kérte már a nagyon kezdeti időszakban, hogy vállaljak szolgálatot. There were a lot of jobs that I couldn't do because I didn't have any abstinence yet. Sok olyan pozíció volt, amit nem vállalhattam el, mert nem volt még elég abstinencián. But there were a lot of jobs that I could do. I could put away chairs. I could call people who were even newer than I was. I could get out of myself and for 5 minutes and try to be of service to somebody else. De nagyon sok olyan feladat volt, amit remekül el tudtam látni, tudtam széket pakolni, tudtam üdvözölni még nálam is újabb társakat, és egyáltalán ki tudtam lépni önmagamból mondjuk 5 percre, hogy nem magammal legyek elfoglalva, és segítsek másokat. I know those two things, doing service and being willing to go to any length and surrender my ego, at least, had to have been a big part. Szóval ez a két dolog biztosan eszem, hogy nagy szerepet játszott, hogy szolgálatot vállaltam és teljesítettem, illetve hogy megfeledkeztem magamról, és hajlandó voltam bármeddig elmenni, és hogy így ráspolyozni az egómat. Thank you very much. Ami, és utána pedig Gabi. Sziasztok, Ami vagyok, kényszeres túlélő. Nagyon köszönöm ezt a csodálatos bevezetőt a 9-es lépéssel. Az én kérdésem is erre a 15 éves időszakra vonatkozik, és az lenne a kérdésem, hogy mi az, ami itt tartott. A 15 év nagyon hosszú idő, és 15 évig nem jól lenni, az még hosszabb. És hogy mi az, ami mindig visszahozta, és mi az, ami miatt ő nem ment el. Köszi. My name is Ami, and thank you so much, Rachel, for this incredible share. And my question touches on these 15 years also, because I wonder what made you stay during those 15 relapseful years, because it must have been hard. So why didn't you leave? Thanks, Ami. Because even though I didn't see me getting recovered, I believed that
God was doing for you what you could not do for yourself. I believe that this program works. I didn't know yet why it wasn't working for me, but I saw it and I saw that it could work. Szóval, hogy köszönöm a kérdést. Az volt, hogy ugyan azt nem láttam, hogy velem hogy fog ez megtörténni, de azt láttam, hogy működik. Azt láttam, hogy Isten megkezdi értünk azt, amit magunkért nem tudtunk megtenni, és láttam mások felépülését, ezt nem tudtam, hogy nekem miért nem működik még a program, de azt el tudtam hinni, hogy működik. Also, there was no other place for me to go. I had tried other things and nothing else worked. És hát az is volt, hogy nem volt máshova mennem, mert hogy már mindent kipróbáltam, és semmi sem segített. And something told me in my heart that the solution had to be something almost supernatural, that it had to be God, because there was nothing on earth that was helping me. És hát a szívemre mélyén valami azt sukta, hogy a megoldás az valami emberfeletti kell, hogy legyen, mert hogy semmi emberi nem segített, és hogy értem magyarul, hogy Isten lehet az. Thanks. Köszönöm. Thank you. Sziasztok, Gabi vagyok, kényszeres túllevő. Én is nagyon köszönöm a bevezetőt. Hát én vagyok az, aki még a jóvátételek előtt áll, és félek is tőle. És azt szeretném kérdezni, hogy a jóvátételi listára saját magamat felírhatom-e? Én azt hiszem, hogy én saját magamnak is nagyon sok kárt, fájdalmat okoztam, és nem csak a testire gondolok, tehát amit a túllevéssel, hanem akár a higiénia elhagyása, vagy az, hogy hagytam, hogy mások bántsanak, tehát nem tudtam a határokat meghúzni. Tehát saját magamtól kérhettek-e jóvátételt, és ha igen, ezt hogy kell csinálni? Köszönöm. My name is Dobby. Thank you so much for your lovely share, Rachel. I am one of those people you mentioned. I'm before doing steps 8 and 9, and I'm really scared of it. And my question is about doing amends, making amends to myself. Can I include myself on the list in step 8? And because I feel that I've done a lot of harm to myself, not just in the physical sense, but also like forgetting about my personal hygiene or letting others hurt me, not setting my boundaries. And so if I can include myself, how can I make amends to myself? So for me, I don't, I try to work as closely to the big book as possible. The big book does not talk about making amends to myself. However, ami engem illetően a leginkább leginkább igyekeztem a nagykönyv alapján megtenni a lépéseket, és a nagykönyvben nem szerepel semmi arról, hogy magunknak jóvátételt tegyünk, de this whole program to me is how I make amends to myself. Számomra maga a program az, amivel jóvátételt adok önmagamnak. And remember how I said, it doesn't even matter what I think of me. I'm not really big on self-esteem. Talán emlékeztek, hogy nem olyan régen, az előbb mondtam azt, hogy nem is az a fontos az a lényeg, hogy én hogy gondolok magamra, mert én nem vagyok túl erős az önbecsülés terén. What matters is what God thinks of me. Hanem az a fontos, hogy Isten mit gondol rólam. Even if I'm not sure if there is a God or a higher power, even if I act as if, what kind of God or higher power am I acting as if I have? It's a higher power who is loving and kind to people, and I'm no exception.
Még hogyha nincs is egy ilyen megszilárdult Isten vagy felsőbb erőhitem, hanem úgy próbálok csinálni, mint hogyha lenne, akkor is elképzelhetem, hogy milyen is lenne az a felsőbb erő, akiben én tudnék hinni vagy bízni, és hát szerintem a felsőbb erő az olyan, aki szeret engem, és jól bánik velem, és szerintem tiszteletet érdemlek, mármint, hogy mindenki ezt érdemli, és ugye mindenkiben én is beletartozom. So in step 3, I decided to turn my will, which means my actions, and my life, which means my thoughts, over to a higher power. A harmadik lépésben ugye úgy döntöttem, hogy átadom az akaratomat, ami a gondolataimat jelenti, és az életemet, ami a cselekedeteimet jelenti, a felsőbb erőmnek, Istennek. So that means I'm going to act the way I think God would act, to the best of my knowledge, and think the way God would think. Akkor ez azt jelenti, hogy a tőlem leginkább telhető módon úgy fogok gondolkodni, ahogyan Isten gondolkodna, és úgy fogok cselekedni, ahogy Isten cselekedne. And I think God would take good care of me and would think that I am valuable and worthy. Szerintem Isten jól bánna velem, gondoskodna rólam, és azt mondaná, vagy gondolná, hogy értékes vagyok, és megérdemlem, hogy így bánjon velem. So that makes taking care of myself and treating myself well not just a nice thing to do, but something that I agreed to in step 3. Tehát szerintem pontosan ebből következik az, hogy az nem csak egy ilyen opcionális luxus, hogy jól bánok magammal, meg kedves vagyok magammal, hanem hogy a harmadik lépésben erre tettem ígéretet. Does that kind of make sense? Ennek van így értelme? Értitek, amit mondok? Yeah. Okay. Thank you. A következő kérdést a chatből olvasom. The next question is a written one. Mit jelentett az, hogy az első 15 évben kerested Isten, de nem támaszkodtál rá? Ez az első mondat. Végig mondja mindet? És akkor... I will do the translation sentence by sentence, okay, Rachel? Mondatot miért ráfordítom, if you. So, what does it mean when you said that in the first 15 years you were looking for God, or you were trying to believe in God, but you weren't relying on God? Jó. Hogyan kezdtél támaszkodni rá? Hogyan fejlődött a kapcsolatod a felsőbb erővel? How did you start relying on God, and how did your relationship with God develop over time? End of question. Okay. So it meant the difference between believing and depending on was the difference between me going to meetings when it was convenient and me saying, this is for a while going to be my full-time job. And even though I'm afraid of spending the money for me to leave my job for a while, that somehow it would work out because I was going to let God worry about that instead of worrying about it. Számomra a különbség a között, hogy hiszek Istenbe és hogy rátámaszkodok, az valami olyasmi volt, hogy nem csak akkor mentem gyűlésekre, amikor így kényelmes volt, vagy nem kellett lemondanom semmiről, hanem hogy abban az időszakban azóáltal úgy tekintettem, hogy ez lett a főállásom, és hogy bár félelmetes volt elköltenem a félretett pénzemet, meg egy időre kilépnem a munkámból, mégis nem ezen aggódtam, hanem úgy gondoltam, hogy ezt majd Isten elrendezi. It was the difference between, and I can only give you examples, but another example is it was the difference between me saying,
well, I'm not going to cut out certain foods because I can binge on everything, to saying, okay, I don't think this is necessarily the problem, but I will eliminate certain foods that might be the problem and just see what happens. Példákat tudok erre mondani, a különbséget szemléltetendő. Például nem úgy viszonyultam a farást kiváltó ételeimhez, hogy hát bizonyos ételekről nem vagyok hajlandó lemondani, mert hát elvégre én bármiből tudok túlélni, hanem azt mondtam, hogy oké, akkor most erre az időszakra hajlandó vagyok kiiktatni az étkezési tervemből bizonyos ételeket, még akkor is, hogyha az derülhet ki, vagy lehet, hogy az derül ki, hogy nem ez a probléma. Another example is just letting people see how bad things were, letting that friend into that apartment. A másik ilyen példa az volt, hogy egyszerűen engedtem, hogy meglássák mások, hogy mennyire rosszul állnak a dolgok, hogy beengedtem azt a bizonyos barátomat a lakásomba. I think that's it, yeah. Azt hiszem, ezt tudom válaszolni. Thank you. Dóri következő. Köszi szépen, Dóri, kényszeres túlélő. Én is köszönöm Rachelnek a 8-9 lépéses bemutatóját, és mindenkinek a szolgálatát. És az a kérdésem, hogy akár mikor ő csinálta a lépéseket, vagy amikor szponzoráltakkal dolgozik, hogy történik a 8-as listának az átnézése? Szóval, ha jól értettem, hogy minden a 4. lépésből a neheztelések, kapcsolatok, félelmek listáról átkerül a 8-asra, plusz még, ami nem volt rajta, hogy akkor arról a listáról hogy segít a szponzoráltainak eldönteni, hogy kik azok, akiknek aztán majd a 9-ben jóvátételt kell tenni. Szóval, hogy ez a folyamat hogy történik, ha erről tud egy kicsit többet beszélni. Köszönöm. My name is Dori. I'm a compulsive overeater. Thank you very much for your share, Rachel, and for everyone for your service. My question is about your own experience in terms of creating your list in step 8, and also how you help your sponsors in that process. More specifically, you mentioned that the list on the harm list is created by the names of step 4 lists, all of them, plus other names. But how do you decide which are the people that need amends in step 9? So could you please say a bit more about that process? Sure. And it's not necessarily all the people on my step 4 resentment list, because I may have a resentment against somebody that I don't owe an amends. So I do want to say that, but it's definitely everyone on my harms list and some of my resentment list and some others. And the way I determine this is I don't determine it alone. I definitely talk about it with a sponsor. And if it is, and I pray about it, whether it's for me or with a sponsee, because ultimately this has to be led by my higher power. And if a lot of it is if I define harm as I have taken something away from somebody, and it doesn't have to be something material. Maybe it was the ability to make an informed decision. For example, when I lied to my boss, I took away his ability to make an informed decision about me, about whether to keep me or not. Things like financial amends like that are easy, but other amends I find, going to God and seeing, did I take something
tangible or not from that person. Sorry, go ahead. Szóval, hogy azt szeretném kihangsúlyozni, hogy például a neheztelés listából nem mindenki kerül rá a jóvátételek listájára olyan módon, hogy jóvátételt is teszek neki, mert lehet, hogy valakire van bennem neheztelés, de nem okoztam neki kárt. És hát az, hogy döntem el, hogy kiknek kell jóvátételt adni a 9. lépésben, úgy, hogy nem döntök egyedül, hanem megbeszélem a szponzorommal, és hát imádkozom ezzel kapcsolatban, mert hogy a felső belőm Isten az, aki segít megérezni, vagy meghozni ezeket a döntéseket. Én valahogy úgy határozom meg a károkozást, hogy valamit elvettem a másiktól, és hogy ez nem feltétlenül valamilyen anyagi dolog, hanem például, hogyha volt főnökömre gondolunk, akkor tőle azt a lehetőséget vettem el, hogy ő egy informált döntést hozzon velem kapcsolatban, hogy ő megtart engem, vagy elbocsát. És hát az anyagi jóvátételek tekintetében ez egy ilyen könnyebben eldönthető dolog. Az egyéb jóvátételek esetében nagyon fontos, hogy Isten elé vigyem ezeket a kérdéseket, és imádkozzak róluk. And like it says in steps 10 and 11, it says we might not know which course to take. It also says, turn it over to God, relax, and the right answer will come. És hát ahogy a 10.-11. lépésben az szerepel, hogy amikor nem tudjuk, hogy merre menjünk tovább, akkor a legjobb, hogyha megállunk, Isten elé visszük a kérdést, és vazítunk, mert hogy meg fog jönni a válasz. Köszönjük. A következő chatből olvasom ismét. Another question. Pillanat. Mondom ezt is mondatonként, jó? Volt-e olyan jóvátétel, amit nem tudott megtenni, Rachel? Was there any amends that you could not do, Rachel? Ha igen, miért? If yes, why not? Not Mert után folytatom. Oké. Mondd ki. Jó, és akkor úgy folytatódik, hogy igen, ha igen, miért? És hogy a 10. lépésben mikor lépett tovább? Miután teljesítette és megtette a teljes 9-es lépést, vagy már hamarabb? And what was the point when you proceeded to go to step 10? Was it after completing all your amends or before? And if before, what was the point? So that I'm aware of, I made the amends for that time, but minden olyan jóvátételt megtettem, aminek tudatában vagyok. Step 10 is just steps 4 through 9 over and over and over again. Tehát a 10. lépés az ugye a újra meg újra ismétlése a 4-től a 9-ig. So we're never really done with our amends. Tehát ilyen értelemben sose érünk végére a jóvátételeinkben. As far as my original amends, my sponsor did have me, when most of them were done, go on to step 10. És hát az eredeti 9. lépéses jóvátételeimmel úgy volt, hogy a szponzorom akkor vitt tovább a 10-re, amikor az döntőkkel megvoltam. But I knew, because of the example of Dr. Bob, that those 1 or 2 that I hadn't made, I better finish them before I move on to 11. De Dr. Bob példájából azt tanultam, hogy azt a néhány jóvátételt, ami még hiányzik ahhoz, hogy megtegyek mindent, azt szerintem jobb minél előbb megtenni, vagy legalábbis azelőtt, hogy a 11-re tovább lépnék. But new harms have come up in the process of doing step 10 over and over.
Abban a folyamatban, ahogy a 10. lépést újra meg újra végzem, új károk is felszínre bukkantak. And not every time, but a lot of times, I still make an index card and I still share it with somebody else before I make the amends. De nem minden alkalommal, de gyakran, vagy időnként továbbra is a kis kártyaírós módszeremhez folyamodok, tehát hogy leírom a kis kártyalapomra a részleteket, és meg is osztom valakivel, mielőtt megtenném a jóvátételt. I buy those cards in bulk because I make a lot of mistakes. És hát ilyen nagy kötekben vásárolom ezeket a lapokat, mert hogy sok hibát követek el az életemben. Biztatlak benneteket, hogy még van egy 15 percünk a kérdésekre. Ha valaki szeretne feltenni, nekem eszembe jutott közben egy, ki vagyok kényszeres túlevővel, és akkor az a kérdésem, hogy az olyan eseteknél, ami mondjuk konkrétan beugrik, most nekem például én pont ennél a lépésnél járok, és pont van ilyen, hogy én emlékszem, hogy én akkor általános iskolában mondjuk bocsánatot kértem, de mégis beugrik, és mégis úgy érzem, hogy tartozom jóvátétellel, hogy hogyan döntünk egy ilyen helyzetben, hogy nem tudom, ez így érthető-e, tehát hogy nem akarom túl bonyolítani, tehát hogy egy bocsánatkérés volt korábban, de hogy mégis jóvátételes-e ez még, hogyha bennem beugrik ez a dolog. Tehát, hogy ez egy fontos tényezője, hogy ugye beugrik. So my name is Vicky, a compulsive overeater. Thank you, Rachel. And my question is about step 9 because I'm right at this step at the moment. I have an actual example. I did some harm in elementary school, and when it happened, I apologized, but still, while writing my list, it popped up. I remembered it. So how do I decide whether it requires further action in terms of making amends, or was that old apology enough? Can you share a bit about that? So first of all, I do believe that we don't always have to apologize for things that we did as children. We were children. We didn't know better, and when we knew better, we did better. Először is azt szeretném mondani, hogy én úgy gondolok erre, hogy nem kell mindenért bocsánatot kérnünk, amit gyerekként követtünk el, mert hogy akkor gyerekek voltunk, és akkor annyira futott tőlünk, és azóta már felnőttünk, és remélhetőleg jobban működünk. However, if you are able to find that person and apologize, it might be a gift to them, but I don't think that God wants us to carry those things with us that we did as a child. Ugyanakkor, hogyha fel tudod kutatni az illetőt, akkor az egy ajándék lehet neki, hogyha bocsánatot kérsz tőle. Ezzel együtt nem gondolom, hogy Isten azt akarja tőlünk, hogy a lejárat nélkül magunkban hordozzuk azokat a dolgokat, amiket gyerekként követtünk el. I think ultimately it's between you and your higher power. You might want to ask, what is the most loving thing that I can do for your children, both you and she or he included? Végső soron ez a döntés, ez közted és a felsőbb erőd között zajlik. Megkérdezheted a felsőbb erődet arról, hogy mit lát a legszeretettelibb lépésnek az ő gyerekei felé, és hát ebbe beletartozik az illető, aki fölmerül benned, meg te magad is. Hálásan köszönöm.
Thank you very much, Rachel. Van egy csetes kérdés közben még, pillanat. Az a kérdés, Most fel az egészet. igen, ez egy rövidebb. Az a kérdés, hogy hogyan tett jóvátételt azoknak, akiket nem ért el, vagy nem válaszoltak. A written question, how did you make amends to those people who you couldn't reach or who didn't respond to your outreach? So I was fortunate in that I finally got a response from everybody. However, one example I will give you. Én elég szerencsés voltam abban, hogy végső soron mindenkitől kaptam választ, tehát mindenki reagált, de fogok egy példát hozni erre. I lived in a dorm and we had a refrigerator at the end of the hall that it was a community refrigerator. Egy olyan koleszban laktam, ahol egy ilyen közös használatú hűtő volt. I used to steal food out of there, but I didn't know whose food it was. Rendszeresen loptam a hűtőből olyan ételt, amiről nem tudtam, hogy kié. So it would have been difficult or impossible, because difficult's okay, but it would have been impossible to determine who among the however many people who lived in that dorm, whose food that was. Nehéz, vagy lehetetlen lett volna, és a nehéz az még játszik, de lehetetlen lett volna kitalálni, vagy kinyomozni, hogy a sok koleszlakó közül kinek az ételét nyúltam le. So my first thought was write a check to a food bank, right? Az első gondolatom az volt, hogy egy ilyen ételbanknak adományozzak pénzt. Not that I like spending money, but that was a little too easy, really. Persze nem annyira fülik a fogam ahhoz, hogy költsem a pénzemet, de ez azért egy kicsit túl könnyűnek tűnt. What felt right and what I got the idea of doing, which I feel like that idea was from God, is to work a shift at a food pantry, a food bank. Ami viszont már egy ilyen helyén való érzést hozott bennem, és úgy gondolom, hogy ez a felső velünk sugallata volt, az végül az lett, hogy elvállaltam egy műszakot egy ilyen ételbankban. So I got to spend the day boxing up packages of food for people, and it was a miracle in two ways. Tehát egy napot töltöttem azzal, hogy ismeretlen embereknek ételt porcióztam és dobozoltam be, és hát ebben két szempontból is rejlett csoda. It was a miracle in that I got to make an amends that I felt was good, and also that none of that food called to me. In my prior life, I would have been either in heaven or in hell because I was surrounded by food, by a lot of snack food. Egyrésztről azért volt ez csoda, mert azt éreztem, hogy jó érzést hozott ez a jóvátétel, hogy helyesen cselekszem, másrészt pedig azért, mert ugye egyáltalán nem szólított meg ez a rengeteg kaja. A korábbi életemben ez vagy egy pokoljárás, vagy egy mennyei élmény lett volna, mert hát tele volt mindenféle rákcsával az egész. Utolsó kérdésünk chatből. Our last question from the chat box. Volt olyan jóvátétele, aminél annyira erős volt a neheztelése, hogy nem akarta megtenni, de mégis megtette, mert tudta, hogy ártott. Ha volt ilyen, akkor milyen érzésekkel ment oda, és milyen érzésekkel jött el? Did you have any amends where you had such a strong resentment
that you felt unwilling to do it? And if so, what were your feelings when you went there, and what were your feelings when you left? I think that former boss that I had, I still had a strong resentment, which is why up until the time I got there, I felt like, well, he's kind of a jerk, so I don't have to make the full amends and tell him everything. And so I went there thinking he was a jerk, because I believe I made the full amends and told him all about all the lies. I left there with that resentment lifted. I can honestly say, not only do I not resent him, I truly love him. A volt főnököm jut eszembe. Úgy mentem oda arra jóvátételre, hogy igazából magamban úgy gondoltam rá, hogy egy seggfej. És hát ezzel igazoltam azt is, hogy nem kell minden hazugságomat bevallanom neki. És hát miután mégis bevallottam minden hazugságot, és mindenét jóvátételt adtam, ez a neheztelés teljességgel elmúlt belőlem, és már nem gondoltam, hogy egy barom. Sőt, most őszintén tudom mondani, hogy tiszta szívemből szeretem. Well, Rachel, thank you so much for your presence and for your share. And that's the end of our session, and we will be closing the meeting. But before that, I will stop the recording.